Üdvözlök mindenkit, a mai videónak a témája a legrosszabb válaszok, ha párbajra hív egy narcisztikus. Mint tudjuk, a narcisztikus személyekkel való kapcsolatok különösen bonyolultak és kihívásokkal teliek lehetnek, különösen, ha valamiféle konfliktus helyzetbe kerülünk velük. Mint tudjuk, ezek a személyek, ezek nagyon gyakran manipulatívak, önzőek, kontrollálóak, érzelmileg kihasználóak, ami egy igen nehéz helyzetbe sodorhat minket, amikor egy konfliktus során szembe kell velük nézni. A narcisztikusokkal folytatott idézőjeles párbajok, legyen szó itt szóbeli csatározásról, érzelmi manipulációról, különös óvatosságot igényelnek a részünkről. Gyakran előfordul, hogy éppen a legtermészetesebb emberi reakcióink, mint például a védekezés, a cáfolat, vagy érzelmi kitörések, ezek válnak a legrosszabb válaszokká ilyen helyzetekben. Ezek a reakciók ugyanis nem csak, hogy nem oldják meg a már kialakult helyzetet, problémát, hanem még inkább táplálják a narcisztikusok kontrollvágyát, dominanciáját, és igen, kiváló forrásnak minősülnek ezek az érzelmi reakcióink a számukra. Ebben a kontextusban tehát érdemes megvizsgálnunk, milyen válaszok számítanak a legrosszabbnak, amikor egy narcisztikus személy párbajra hív minket, és hogyan kerülhetjük el, hogy beleessünk ezekbe a csapdákba. Az önvédelem és az egészséges határok megállapítása az kulcsfontosságú lehet ilyen helyzetekben, hogy megőrizzük a saját érzelmi jólétünket, a saját méltóságunkat. Aki kíváncsi ezekre a hatékony határmeghúzási technikákra, már csináltam ezzel kapcsolatban egy videót, mint már szinte mindenről. Ennek a videónak a végére majd beteszem ezt a linket, csak kattintani kell, aki erre kíváncsi. Na de nézzük meg, hogy mi a lehető legrosszabb, amit csinálhatunk. Az első, amit felírtam, az, hogy visszatámadunk. Tehát amikor narcisztikus személyiségjegyekkel rendelkező egyén az egy támadást indít ellenünk, akkor nagyon gyakori reakció lehet erre, kapásból a visszatámadás, akár egy úgymond szóbeli csípősséggel, akár egy éles kritikával válaszolva. Ez az ösztönös reakció, ez érthető, hiszen a támadás az egy narcisztikustól nagyon gyakran, mint tudjuk, nagyon sértő, sok esetben igazságtalan, ami egy természetes védekezési mechanizmus válthat ki. Azonban narcisztikusokkal szemben ez a stratégia, ez egyáltalán nem bizonyul hatékonynak, ők nemes egyszerűséggel felhasználják ezt a dinamikát a saját előnyükre, mivel a konfliktusoknak a fokozása, az érzelmi válaszoknak a kicsiholása jelenti számukra a kontrollnak a megtartását, a fölényt, hogy hatással tud lenni rád, befolyással van rád, és mivel nem szabad ezt sem elfelejteni, hogy mondhatni, hogy ez hazai pálya nekik, élvezettel csinálják, azért, mert tudják, hogy győzni fognak, minél jobban belehergeled magad a szituációba, annál nyugodtabb, mert a narcisztikus forrás, amit te adsz ilyenkor neki, az érzelmi válaszaiddal, a számukra mámorítóan hat. Kontrollja van feletted, hatással van rád, dominál, plusz ez még neki egy hazai pálya is. Konfrontációnak a további fokozása, tehát ez csak mélyíti a problémákat, ahelyett, hogy megoldaná azokat. A narcisztikusok azok kifejezetten ügyesek lehetnek abban, hogy az ilyen helyzetekből erőt merítsenek, a viták és a konfliktusok azok táplálják az ő igényüket az uralomra, továbbá az önbecsülésük fenntartására. Visszatámadás esetén ők ezt további agresszióval fogják lereagálni, ez pedig végül egy ördögi körhöz vezet, ahol minden egyes ilyen válaszreakció narcisztikusnak csak tovább szítja ezt az egészet. Imádják a drámát, ugyanis ilyenkor érzik azt, hogy léteznek, érzik úgymond a létezésük eszenciáját. Az ilyen helyzetek kezelésében tehát érdemesebb egy másik megközelítés, tehát az lenne ilyenkor a lehető legcélra vezetőbb, ha valaki képes lenne fenntartani a saját nyugalmát, ami valljuk be igen nehéz egy ilyen helyzetben, és hogy tárgyilagos tudna lenni, és kerülni ezeket a személyeskedő vagy érzelmileg töltött válaszokat a narcisztikus felé. A higgadt, következetes kommunikáció az nem csak, hogy megőrzi a saját lelki békénket, de talán lehet, hogy még a narcisztikust is arra készteti, hogy újra gondolja a helyzetet, mivel nem kapja meg azokat az érzelmi válaszokat, azokat az érzelmi reakciókat tőlünk, amelyekkel tovább tudná szítani a konfliktust. Ne feledjük, hogy nem mindegyik narcisztikus egyforma, ugyanis itt is egy spektrumzavarról beszélünk. Menjünk a következőre, ez pedig a erőfölény demonstráció. Az erőfölénynek a demonstrálása
egy narcisztikus személyiségjegyekkel rendelkező egyénnel szemben, hát az nagyon gyakran vezet a helyzet további eszkalálódásához. Amikor valaki megpróbálja megmutatni a narcisztikusnak, hogy hát most téved, akár érveléssel, hát az ilyenkor gyakran egy ellentétes hatást vált ki, mint amit mi szeretnénk ezzel elérni. Azok a személyek, akik narcisztikus személyiségzavarban szenvednek, a védelmi mechanizmusaik azok nagyon erősen ki vannak fejlesztve, és rendkívül érzékenyek az ilyen típusú kihívásokra. Tehát, mint tudjuk, az ő énképük az általában ez a túlzottan felfújt, tehát túlkompenzált énképpel rendelkeznek, és rendkívül érzékenységet mutatnak minden olyan helyzet iránt, ami fenyegetés jelenthet ezen tökéletes képük integritására. Az erőfölénynek a demonstrálása az arra készteti őket, hogy még erőteljesebben, még makacsabbul ragaszkodjanak a saját nézeteikhez, függetlenül attól, hogy azok milyen irracionálisak vagy tévesek. Továbbá az ilyen típusú hozzáállás gyakran elindít egy versenyhelyzetet a narcisztikussal szemben, aki így még inkább arra ösztönzi saját magát, hogy valamiféle manipulatív vagy ellenséges módszerekhez folyamodjon. Ezen eszközeik közé tartozhatnak a személyeskedés, tényeknek az elferdítése, manipulációk különböző formái, főként érzelmi manipulációk, vagy éppen sértődöttség. Tehát ő mindig azon lesz, hogy valahogy de visszaszerezze a helyzet feletti kontrollt. Ebben a helyzetben itt is a leghatékonyabb stratégia a saját nyugalmunk megőrzése, és az, hogy kerüljük azokat a reakciókat, amelyek csak olajat önthetnek a tűzre, tehát a tárgyilagos, érzelemmentes kommunikáció és az interakciók minimálisra csökkentése, az lehetne az egyik legjobb módja annak, hogy elkerüljük a konfliktusnak a további eszkalálódását, és természetesen, hogy megőrizzük a saját mentális egészségünket. Itt most én nem csak párkapcsolatról beszélek, tehát nem csak erről van szó, hanem baráti kapcsolatokról, munkahelyi kapcsolatokról. Ha például egy narcisztikus a főnökünk, teljesen szükségtelen visszatámadni és erőfölényt demonstrálni, ez egy nagyon butaság velük szemben. Mondjuk a következőre a személyeskedés, hát természetesen egy normál ember sem szereti, a személyeskednek vele, de egy narcisztikusnál, hát ez igencsak egy tehát olaj a tűzre, egy óriási bomba fog robbanni, ha ezt teszed. A személyeskedés vagy megbélyegzésnek a használata egy narcisztikussal szemben, különösen egy konfliktusban, rendkívül káros. Ilyen típusú viselkedések, azok, mint tudjuk, általában magukban foglalják a sértő, a lealacsonyító megjegyzéseket, amelynek célja a másik fél énképének, vagy éppen az önbecsülésének a sértése. És egy ilyen megközelítés az nem csak, hogy etikátlan, nem csak, hogy tiszteletlen, de hát ez leginkább visszafelé sül el, különösen, amikor egy narcisztikussal állunk szemben. Mint tudjuk, a narcisztikusoknak az esetében, akiknek az énképe az rendkívül törékeny, még akkor is, ha te kívülről teljesen mást látsz, mert kívülről látod ezt a felfújt, nagyon is erős énképet, hát a személyeskedés az különösen veszélyes lehet rájuk nézve, tehát az ilyen támadások azok igenis nagyon mélyen érintik őket, mivel ez fenyegetés jelentenek az ő énképükre, és ez a fenyegetés, ez jelentős védekező reakciókat válthat ki náluk. Narcisztikusok nagyon gyakran, tehát az ilyen típusú úgymond támadásokra fokozott manipulációval, agresszióval, ellenségeskedéssel válaszolnak, ez pedig további negatív következményekkel jár. Ami a leginkább kifizetődő lehet egy ilyen helyzetben, itt is az lenne, hogy a higgadt, objektív kommunikációnak a fenntartása, ahol kerüljük a személyeskedést és a címkézést. Na, menjünk az utolsóra. Megpróbálod megoldani a konfliktust. Hát ebben a felfokozott állapotban teljesen esélytelen, amúgy sincs sok esélyed, de ha ez a felfokozott állapot már fennáll, és a narcisztikusnál már mondjuk az, hogy lement a roló, akkor teljesen esélytelen. A konfliktusoknak a kezelése és az érdemi párbeszédnek a kialakítása egy narcisztikussal, hát az rendkívüli kihívás jelentett ebben a helyzetben. Az ilyen emberek azok általában nem hajlandóak a konstruktív megoldásokra, vagy bármiféle mélyebb párbeszédre, azért, mert azok nem szolgálják
az önös érdekeiket, vagy nem erősítik meg az ő elképzeléseiket. Ennek következtében, amikor konfliktusba kerülünk egy narcisztikussal, azzal, hogy próbálkozunk a problémának a megoldásával, vagy egy észszerű párbeszédnek a kialakításával, hát gyakran csak további fájdalmat, frusztrációt okozunk saját magunknak. Ezek a próbálkozások mondhatni, hogy egy ördögi körbe vezetnek. Tehát amikor megpróbálunk velük értelmesen kommunikálni, vagy megtalálni a közös hangot, a közös nevezőt, akkor hát ilyenkor gyakran találkozhatunk hatalmas nagy falakkal, amin egyszerűen nem jut át a mondandónknak a lényege. A konfliktus kezelése és az érdemi párbeszédnek az elérése helyett ezek a fajta interakciók általában csak további ellentéteket és feszültséget szülnek, tehát ebben a helyzetben az egyik legjobb stratégia lehet a visszavonulás, a távolságtartás. Amikor konfliktusba kerülünk egy narcisztikussal, fontos nagyon azt felismerni, hogy a konstruktív megoldások, tehát például mint a nyugtató kommunikációs próbálkozások, azok nagyon gyakran teljesen hatástalanok, és csak további stresszt és szorongást okoznak nekünk. Ehelyett érdemes lehet inkább kilépni ebből az egész helyzetből, amíg mindkét fél képes higgadtan, észszerűen kommunikálni. Amikor a narcisztikus úgymond lecsendesedik, és újra fogékony lehet a normális párbeszédre, akkor talán lehetőség nyílik arra, hogy higgadtan és tiszteletteljesen megvitassuk a felmerült problémákat. Fontos azonban, hogy legyen mindenki nagyon türelmes és határozott, és felismerje, hogy a narcisztikusoknak a viselkedése, hát az nem feltétlenül változik hirtelen vagy egykönnyen. Ezért a higgadt párbeszédhez való visszatérés előtt hát fontos megfontolni, hogy a másik fél, a narcisztikus, az most készen áll-e a valódi változásra és fejlődésre, ami, mint tudjuk, hát sokszor nem jön el egy narcisztikusnál ez, azért mert nem látja a viselkedése problémás aspektusait, de nem lehet általánosítani itt sem, akkor sem, ha narcisztikusokról beszélünk, de az az igazság, igen, hogy a többség az valóban határtalanul makacs. Ha lehetőségünk van, akkor egyértelműen hátráljunk ki az ilyen helyzetekből, ha pedig nincs lehetőség, mert mondjuk a főnökünk, ez a narcisztikus, akkor érzelemmentes, tárgyilagos kommunikációt javaslok, semmiképpen sem visszaszólogatást, erőfitoktatást, tehát erre csak robbanni fognak, és pillanatokon belül azt veszed észre, hogy egy háborús övezet kellős közepén vagy. Mivel a narcisztikusoknak a konfliktusok azok potenciális narcisztikus forrásnak minősülnek, és nekik ez egy hazai pálya, borítékolható, hogy ő lesz fölényben, és érvényesíteni is fogja ezen a területen a tudását velünk szemben, tehát magyarul mi isszuk meg ennek az egésznek a levét. A narcisztikus mérgében kegyetlen, kíméletlen, és nagyon sokszor radikális döntéseket hoznak, és ezek a radikális döntések, ezek nem igazán mellettünk fognak szólni. Ennyit mára, remélem így érthető volt. Ha hasznosnak találtad, nyomj egy lájkot, csatornámon pedig nagyon sok videó van már feltöltve, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét, köszönöm a figyelmet!